Mehet tovább. Na megy, videó. Na, most vagy. Na most itt vagyok, közben már játszottam egyet, és jól is sikerült. Nem tudom, azt a kacsa már be is indult. Ide berobogott előbb nekünk. Ne legyen folyamatosan becsukva, mert akkor elfogy a húpá. Aha, Bandicam mutat. Bandicam. Azt kinyithatnád. Maci még el se tűnt. Nem van. Hopp, szép. Most már ki nem nyithatod. Ilyenkor mindegy. Húzd fel a kamerát. Hát ezt elfelejtetted lecsukni, mi? Húzd fel a kamerát, ilyenkor már mindegy. Nem lehet becsukni, mi? Nem. Ilyenkor le kell húzni a kamerát, meg fel azt a kamerát. Elvilágítottam már. Hoppá! Nézd már, mi történt. Láttad a kamerát? Nem. Na. Ez a game már ennyi is lesz volna, mert ne. Most elszúrtam. Kétszer rá. Júj, Foxy! Foxy ugrott be! Gondoltam. Foxy bejön, nyuszi. Na mindegy, köszöntök szépen, hogy velünk tartottatok. Főleg Hacker. Én itt Hacker voltam, na sziasztok! Én itt Remu voltam. Szevasztok!